Hello mindenkinek, ez itt a Minecraft, én vagyok Launch, és barátommal fogok felvenni egy kis videót. Na nézzük. Hát egy picit most buggolok, sajnos, vagyis laggolok. Fel tudok én nem jutni a házikomba. Egy multiplayer sorozatot szeretnénk csinálni, ez csak ilyen kis bevezető, hogy mit fogunk benne csinálni. A következőt fogjuk majd esténként lehet, majd el fogom menni zombi vadászatra, skeleton vadászatra, meg creeper vadászatra, de creeperből találunk eleget, de olyan bénán robban fel, hogy csak na, majd meglátjátok. Itt a kis ágyacskám, mindjárt megyek alszok, csak az a baj, hogy reggel van. Az alapokat azt majd nem mutatnám meg, de viszont a játékban, amit már mi elkezdtünk, az alapokon túl vagyunk, szóval már van egy kis házunk, az igaz, hogy nem szép, de elmegy a lakásnak, mert ott egy bánya, szóval a lakásunknál. Ágyakat nem rakunk le, mert azon a szerveren egyszerűen többen is vannak, és az nem a mi szerverünk sajnálatos módon. Tervezünk egy szervert csinálni, hát de egyelőre mi nem gondoltunk arra, hogy még valamelyikük letölti, vagy valami ilyesmi. Ahogy látjátok, van bőségesen cobblestone-om, de vas cuccaim vannak, mivel meg is mutatom magam. Na. Tudnám, behozza, mindjárt várni kell most rá. Sajnos egy picit laggolok a felvétel miatt. Aranycipőm van, nadrágom az vasból van, ahogy a sisakom is és a páncélom. És ugyebár, már az a vaskardom már nem jó, mindjárt csinálok egy újat. Vascsákányom is van. Hát kőzsákányban jó sokat bírnék csinálni, de most inkább nem pazarlok, mert valangokat akarok felfedezni, és oda jól jön még szerintem. Kő. Hogyha ilyen magasabb területekről ki szeretném bányászni az ércet. Ahogy látjátok, azért nem annyira szép a farm, mert már itt párszor egy creeper felrobbant. Mutatok egy nagy kis bugot, nem? Nagy kis bugot, egy kis bugot mutatok. És elmondom, hogy lett az összehozva. Bakker, nem tudok így irányítani. Elindulunk itt erre, azt hiszem erre van. Igen, itt van, szerintem. Bocsi, hogy laggolok, de a felvétel miatt így nem annyira jó a gép. Sajnálatos módon. Jaj, benessek majd oda. A lag miatt. Várjatok, mindjárt oda megyek és megnézhetitek. Egy olyan 20-30 kocka mély. Igen, látom, hogy ott van vas, ezt nem mondjátok majd kommentbe. Na ezt olyan 20-szor felrobbant egy darab creeper. Azt nem tudom, hogy csinálta, de egy ekkora nagy barlangot ki tudott ásni. Gratulálunk neki, egy tapsot megérdemel. Na hát, eléggé szép dolog lett. Majd a haverommal fogunk csinálni multiplayerből egy sorozatot. Majd a linket azt le fogom rakni kommentbe. Most hallom a saját hangom, mert még mindig vele beszélgetek a társammal. A neve Moti. Szólalj meg, Motikám! Sziasztok! Na, vele fogom majd bemutatni a legújabb majd a sorozatunkat. Az alapokon már túl vagyunk, van házunk, ironból már csináltunk nadrágot, cipőt és sisakot, még a páncélt azt nem tudtuk elérni. Meg gyűjtöttünk diamond cuccokat. Diamond cuccokat azt onnan csinált. Hé, ott egy creeper a házam tetején, ez nem igazság! Fel ne robbanjon az nekem. Na mindegy, ennyi lett volna az kis videó, remélem.